Március óta először léphetett ismét színpadra közönség előtt a Maros Művész Együttes. A járványügyi előírásokra való tekintettel szabad téren, a Teleki Téka udvarán szerveztek előadást. Az ott kialakított színpadon a nyár folyamán a táncosok és a Marosvásárhelyi Állami Filharmónia zenészei felváltva szórakoztatják majd a nagy érdeműt. A művészeknek szánt virágokkal a kezükben igyekeztek többen a Teleki Tékához a Maros Művész Együttes előadására. A koronavírus járvány miatt elrendelt több hónapos szünet óta ez volt az első előadás, amit meghirdettek. A nézőknek belépéskor megmérték a lázát, majd a méteres távolságra elhelyezett székeken foglaltak helyet, mások pedig a könyvtárépület folyósóin. Nekem ez egy nagyon nagy büntetés volt számomra, hogy én nem tudtam járni előadásokra, meg nota. A Maros Művész Együttes először tartott előadást a Teleki Tékában, de a tervek szerint a nyáron ezt minden héten megteszi. Általában nagyobb területekhez, nagyobb házakhoz vagyunk szokva, viszont a mostani lehetőségekhez képest szerintem itt jó választás volt, be tudjuk tartani azokat a követeléseket, amit most kiszabtak ránk, és azt szeretnük, hogy mi is biztonságban legyünk, de ugyanakkor a közönség is legyen biztonságban. A Maros Művész Együttes tagjai számára rendkívül nehéz volt az előadás nélküli hosszú időszak, mondja Kásler Magda, az együttes énekese, táncosa. Olyan hosszú volt ez az időszak, és mindenkinek olyan nehéz volt, és főleg nekünk, akik előadók vagyunk, közönség nélkül, bezárva, egymástól távol, közönségtől távol voltunk hosszú órapokon keresztül. Nagyon örülünk, és nagyon vártuk a közönséget, és az, hogy egymás szemébe nézhessük. A Maros Művész Együttes Kalitkában a Madár című előadása többek között kalotaszegi verbunkot, küküllőmenti pontozót és szegényest, de ördöngös fűzesi táncokat és cigányritmusokat is tartalmazott. Teleki Téka udvarán kialakított színpadot a jövőben a három kulturális intézmény együttműködése folytán a Marosvásárhelyi Állami Filharmónia is használni fogja. Csütörtökön ők koncerteznek a könyvtár udvarán.